Mikrotik Shorts. Tippek, trükkök, praktikák tőlünk, nektek. Hétről hétre új tartalommal, tartsatok velünk! Legutóbb az LACP-ről beszéltünk, és többször megígértük, hogy elő fogjuk szedni az MLAG témakörét. Ugye MLAG a Multi-Chassis Link Aggregation Protocol, és miért is van erre szükségünk? Ugye szeretnénk egy olyan optimális állapotba eljutni, amikor a switcheink is maguk redundánsá válnak, és maga a switching infrastruktúránk mindamellett, hogy több uplinket támogat egyszerre, képes túlélni mondjuk egy ilyen switchnek a meghibásodását. Hogy néz ki egy ilyen infrastruktúra? Nem olyan egyszerű, mint elsőre gondolnánk. Mert jellemzően ott, ahol MLAG-ot fogunk majd használni, az az infrastruktúra kifejezetten a hosszú üzemidőre, nagy megbízhatóságra van kihegyezve, azaz elvárható, hogy akár routerből is, és a switchekből is duplán rendelkezzünk eszközökkel. Ebben az esetben ugye a két router az egymást tartalékolva, akár ilyen host standby jelleggel, a már korábban itt említett akár VRRP protokollal is képes együttműködni, és képesek egymást tartalékolni, és ezek a routerek lesznek majd ugye párosával, két linkkel bekötve, de úgy két linkkel, hogy az egyik az mindig az egyik, a másik switching oldalba, és a másik router is egyik, illetve a másik switching oldalba lesz bekötve az infrastruktúránkba, és ehhez képest majd az alatta lévő eszközök is hasonlóan fognak viselkedni, hiszen ha úgy tetszik, a switch együnk és a switch kettőnk is fog majd a készülékeinkkel közvetlen kábeles kapcsolatot létrehozni. Képzeljünk el, hogy mondjuk ebben a felállásban egy szerver helyezkedik el ebben a hálózatban, és azt szeretnénk, hogy ez a szerver ne szenvedhessen semmilyen leállást annak ellenére, hogy mondjuk a switcheinket vagy a routereinket éppen frissítjük, szervizeljük, kicseréljük, vagy esetleg meghibásodnak. Ugye ebben az esetben ez a szerver is majd egy ilyen LACP protokollal működő interfésszel lesz bekötve ebbe az infrastruktúrába, mégpedig úgy, hogy szintén az egyik kábel az egyik, a másik kábel pedig a másik switchbe fog kapcsolódni. Mi kell ennek a konfigurációjához? Sőt, mielőtt a konfigurációról beszélünk egyáltalán, mi kell ehhez hardveresen, milyen eszközökkel kell rendelkeznünk ahhoz, hogy ezt támogathassuk. Néhány aprósága a Mikrotik kínálatából és a megszorítások listájából. Ugye minden CRS 300-as, 500-as széria, illetve a korszerű CCR-ek, amik ugye már a Marvell Prestera csipjeivel vannak építve, tehát a 2116-os és a 2216-os képes lesz ilyen MLAG létrehozására és a protokollnak a futtatására. Rögtön felmerül az a kérdés, hogy persze beköthetjük mi ezeket a kábeleket csak úgy, de valamilyen protokollnak nyilván koordinálnia kell ezt a viselkedést, ezt a fajta együttműködést. Kitaláltátok, lesz még egy protokoll, ami majd maguk a switchek közötti együttműködést fogja felügyelni. Ez pedig az ICCP. Ő az Inter-Chassis Control Protocol. Ez a protokoll fogja vezérelni és koordinálni az MLAG-ban résztvevő switcheinknek a működését. A konfigurációjáról majd később. Fontos, hogy szintén megszorítás, nem kell IP konfiguráció az ICCP működéséhez, ez egy megcímek között, tehát Ethernet layeren működő protokoll, viszont magának a forgalomnak egy dedikált, ráadásul untagged VLAN-ban kell folynia, erről majd a konfiguráció során gondoskodunk. És fontos, hogy majd nyilván azon a porton, amin keresztül a switchek egymással kommunikálnak, ezen információt is fognak átvinni, hiszen hogyha hiba történik esetleg a rendszerben, vagy éppen jól működik az LACP, és éppen round robin módon elosztja a forgalmat az egyes kapcsolatok között, azt a forgalmat adott esetben át kell hozni, és át kell switchelni egyik eszközből a másikba, tehát a közös köztes interfésznek tartalmaznia kell az összes olyan VLAN-t, amikkel kapcsolatosan majd a készülékeink felé kommunikálunk. Következő megszorítás, hogy ha MLAG-ot használunk, akkor szükségünk van a spanning tree-re. A háromfajta spanning tree mód közül, amit jelenleg a routerOS támogat, mindössze az alap, illetve a rapid spanning tree mód lesz erre alkalmas, sajnos az MSTP nem támogatott egyelőre. És még egy utolsó megszorítás, ami egy könycseppet is rögtön a szemünk sarkába fog gördíteni, hogy sajnos ebben az esetben, ha MLAG-ot használunk, akkor a Layer 3-as hardware offloadingtól el kell köszönnünk. Na de nézzük a konfigurációt, hiszen az sokkal izgalmasabb, mert ha már így a megszorításokon átvergődtünk. A konfigurációhoz van előkészítve előttem két switch és két router. Egy gateway, ami klasszikusan egy ilyen hálózatból való kijáratot fogja biztosítani, és egy másik router, ami pedig majd egy szervert vagy egy végberendezést fog szimulálni a részünkre. Nézzük először a switch 1-nek a
konfigurációját, és keressük meg, hogy a megszorításoknak megfelelően konfiguráltuk-e, illetve megtettünk minden olyan lépést, ami szükséges. Ugye először is nagyon hasonlóan az LACP-hez, a normál single switch LACP-hez létrehozunk bonding interfészeket. Ugye ebben az esetben itt látjátok, hogy van egy client és van egy gateway nevű bonding interfészünk, egyértelmű, az egyik a szerverünk, a másik pedig a gatewayünk felé fog nézni. Ezeknek az interfészeknek, bonding interfészeknek, ha megnyitjuk az adatlapját, akkor a bonding fül alatt a következőt találjuk. Mindössze egy slave interfész van neki konfigurálva, hiszen ugye a másik slave interfész, a másik oldala ennek az LACP-nek majd a másik switchben lesz benne. És a korábbiakkal ellentétben, a megbeszéltekhez képest lesz egy picike eltérés, mégpedig az, hogy megismerünk egy új azonosítót, ez pedig az mlog ID lesz. Valójában ez lesz az a logikai halmaz, ami majd összefogja ezeket a bonding interfészeket egy nagy logikai LACP interfészbe vagy entitásba. Tehát ha most megnézzük a switch 1-ben a GV interfész, a GV bonding interfész esetén nekem itt 11-es mlog ID-m van, akkor arra számítok, hogy a switch 2-ben, ha ugyanezt a bonding interfészt megkeresem, akkor a bonding fül alatt szintén 11-es mlog ID-t találok, eddig ez jó. Nézzük a kliens oldali bonding interfészt, itt ugyanerre számítok. Meg is van, ő a 10-es mlog ID-t képvisel, ugye látjátok, hogy itt is csak egy slave interfésszel rendelkezik. És nézzük meg a túloldalon is, a switch 2-ben. Itt is pontosan ugyanígy van, tehát megvan a két nagy logikai entitásunk, van egy mlog csoportunk 11-es ID-val a gateway felé, és van egy másik mlog csoportunk 10-es ID-val a szerver vagy a kliens felé, ha így tetszik. A következő tennivalónk a VLAN tábla konfigurációja, és emlékezzünk csak vissza arra, hogy majd azon az mlog interfészen keresztül, ahol az ICCP protokollt üzemeltetjük, ott majd szükségünk lesz a kívánt forgalmat taggelve átvinni. Ellenőrizzük le, hogy ez így szerepel nálam. A bridge menüpont, VLANs fül, VLANs tábla, és itt látjuk is, hogy igen, az egyes VLAN-t használom jelenleg adatátvitelre. Switch 1 esetében ez nálam a Combo 4-es interfész, hiszen ez egy elég komoly, egy 312-es CRS, folyton ezek az elszólások. És látszik, hogy untaggedben ez megjelenik magán a bridge interfészen, megjelenik a client és megjelenik a gateway interfészen, de taggedben ugye ott van azon az mlog interfészen, ami majd a két switch közötti összeköttetést fogja biztosítani. Nézzük a túloldalt, bridge, VLANs tábla, és itt pontosan ugyanezt látjuk, annyi különbséggel, hogy Ether24-et használom az mlog összeköttetéshez, így ott jelenik meg taggelve az egyes VLAN. Következő lépés magának az ICCP-nek a bekapcsolása, és az mlognak az igazán effektív felélesztése. Ehhez pedig vissza kell kanyarodnunk ide a bridge fülre, nézzük először a switch 1-ben, itt találunk fölül egy mlog nyomógombot. Ezt megnyomva, ugye először is ki kell választanunk azt a bridge-et, amin magát az mlog viselkedést szeretnénk megvalósítani, és ki kell jelölnünk azt a portot, amin keresztül majd a switchek egymást, mint mlog partnereket fogják azonosítani és definiálni. Ugye ez a switch 1 esetében a Combo 4, mint korábban említettem, a switch 2 esetén pedig az Ether24 pontosan. Látom, figyeltek. Ha tovább megyünk, még egy nagyon fontos dolog, és gondolom már többen felszisszentetek a széketekben, hogy valamit kifelejtettem. Nem felejtettem el, csak ez az a lépés, amit mindig a legutolsóként teszünk meg, és a legutolsóként kapcsolunk be, ez pedig a bridge VLAN filtering. Ugyanis ha Isten rosszul konfiguráltuk a VLAN táblánkat, akkor akár el is veszíthetjük a switchünkkel a kapcsolatot. Ezt nyilván nem szeretnénk, ezért ezt a lépést hagyjuk utoljára. Tehát a bridge-en dupla klikk. Ugye ha már odafelé kattingatom végig a füleket, akkor egy pillanatra elidőzök az STP fülön, és eszembe kell jusson a megszorítások gondolatsoromnak az egyik tétele, mégpedig az, hogy csak STP-t és RSTP-t használhatok mlog konfiguráció esetén. Ugye pontosan az történik, hogy az alapértelmezett RSTP protokollt hagyom futni és működni, és ha tovább kattingatok, akkor itt a VLAN-nál már látszik is, hogy a filteringem az különben aktív volt már ezen az eszközön. Tehát a switch chipekben megtörtént a VLAN kapcsolási táblának a beprogramozása, és eljutottak oda az mloggal kapcsolatos paraméterek is. Hardware offloadolt az mlog? Hardware offloadolt az LACP? Igen, szerencsére. Pont ezért kell ezeket a modelleket használnunk. Emlékeztek, a megszorítások lista. És akkor teszteljük most le ezt a konfigurációnkat. Megnyitom annak a routernek az adminisztrációs felületét, ami kliensként van jelen ebben a laborhálózatban, és onnan indítok egy jó gyakori
ütemezéssel futtatott nagy csomagszámú pingetést mondjuk egy belső hostra és egy külsőre, így feltételezhetjük azt, hogy ez a hashing algoritmusom, amikről ugye ebben az LACP-s részben már részletesen beszéltünk, majd szépen szét fogja bontani a forgalmat, és egyből a load balancing is megvalósul, illetve hát a failover. Indítsuk akkor ezeket a pingeket. Megtörtént. És akkor ez a pár száz kilobitnyi forgalom szépen látszik, hogy megjelenik az egyik, illetve a másik interfészen is, tehát jól működik a hashing algoritmusom. Megnézhetjük akár ezt gateway oldalról is. Itt is szépen látszik. Tehát a forgalmam jelenleg a két switchen keresztül szépen round robinban elterelésre kerül, szétosztásra kerül, tehát működik az LACP úgy, ahogy azt feltételezzük, na de miért is szeretjük az LACP-t? Bizony, a failover miatt. Nézzük, hogy mi történik akkor, ha az egyik switchet lekapcsoljuk. Switch 1-en, most egyszerűen ezt shutdown-ba rakom. Ez az a gomb, amit ugye nem kifejezetten szeretünk a router OS-ben megnyomni, de kövessük el ezt a merényletet. És a kapcsolataink nem szakadtak meg. Ráadásul látszik, hogy a forgalmunk szépen átterelésre került a megmaradt linkre. Ha ez a switchünk vissza is kapcsolódik, akkor újra helyreáll az eredeti állapot, tehát megkapjuk a load balancingot, és a failovert persze, amit már kiválóan demonstráltunk. Szóval ez az MLAG, hamarosan jövök a port extenderrel.